Sziasztok, sok szeretettel köszöntelek benneteket. Ismét Ember Egyetem, jó sok kihagyás után legalább 5 hónapja nem vettem föl ilyen jellegű videót, amiért mindenkitől elnézést kérek, de sűrű volt az élet, zajlik az élet. Viszont ma egy nagyon fajsúlyos és egy nagyon klassz, bátorító, buzdító igeszakasszal készültem nektek, amit hiszem, hogy áldás lesz. A Máté Evangélium a 25. részéből, az első verstől olvasok egy ismert igeszakaszt, amivel szeretnének buzdítani benneteket. Akkor hasonlatos lesz a mennyeknek országa ama 10 szűzhöz, akik elővevén az ő lámpásaikat kimenének a vőlegény elé. 5 pedig közülük eszes volt, és 5 bolond. Akik bolondok voltak, mikor lámpásaikat elővették, nem vittek magukkal olajat. Az eszesek pedig lámpásaikkal együtt olajat is vittek az ő edényeikben. Késvény pedig a vőlegény mindannyian elszunnyadálnak és aluvának. Először is csak eddig szeretném felolvasni, tehát ez egy nagyon fontos világkorszak záró esemény, amiről a Biblia beszél, Jézus Krisztusnak a visszajöveteléről, amikor Jézus az ő ígérete szerint visszajön azokért, akik őt várják. És ez az a pillanat, amit mi keresztények várunk. Viszont a Biblia egy nagyon fajsúlyos figyelmeztetésről szolgál, hogy a 10 szűzből mindösszesen csak a fele, 5 szűz ment be végül a mennyeknek az országába, és itt megkülönböztet a Biblia 5 okos és 5 bolond szüzet. Az okos szüzek bementek, Jézus visszajött értük, elvitte őket magukkal, a bolond szüzek pedig nem. És erre nagyon hangsúlyosan szeretnék ma buzdítani benneteket, bátorítani, hogy figyeljétek meg, hogy miért voltak bolond szüzek a bolond szüzek, és miért voltak okos szüzek az okos szüzek. No tehát nézzük is meg, hogy mi különbözteti őket meg egymástól. Azt mondja, akik bolondok voltak, mikor lámpásaikat elővették, nem vittek magukkal olajat. Az eszesek pedig lámpásaikkal együtt olajat is vittek az ő edényeikbe. Tehát mit olvasunk? Az 5 bolond szűz mindössze lámpást vitt magával, az okos szüzek pedig lámpást, olajat és edényeket vitt magával. És képzeljétek el, hogy ők egy olyan útra indultak el, ahol nem tudták, hogy ez az út meddig fog tartani, hiszen Jézus elébe mentek, nem tudták, hogy ez hány napos út lett, tehát ezért az okos szüzek vittek magukkal olajat, és vittek magukkal edényeket. Na most képzeljétek el azt, hogy az olajat edényekbe kell vinni, tehát kannákat, meg olyan edényeket vittek magukkal, amiben olajat tudtak hordozni. És ha beleképzelitek magatokat, hogy mivel egy hosszú útra, egy olyan útra indultak el, aminek nem tudták, hogy pontosan hány napig fog tartani, ezért nem fél liter olajat vittek magukkal, hanem jó sok olajat, és azt mondja a Biblia, hogy edényeket. Edényeket. Mire utal nekünk ez az ige szakasz, ha nem felületes nézői vagyunk, hanem belegondolunk ezekbe. Amire utalni akar itt, hiszem, a Szentlélek az, hogy a könnyű élet és az örök élet között ebbe az időszakba választani kell a hívőknek. Még egyszer mondom, mert ez egy nagyon-nagyon fajsúlyos kijelentés. A könnyű élet és az örök élet között választani kell a hívőknek. Ma ebbe a világban nagyon sok minden, nagyon sok tanító, nagyon sok keresztény tanító is hirdeti a könnyű életnek az evangéliumát, a boldog életnek az evangéliumát, de a Biblia nem hirdet ilyet. A Biblia nem hirdet könnyű életet. Jézus nem ígért könnyű életet, Jézus örök életet ígért, és ezt szeretném a figyelmetekbe felhívni. Ezek az okos szüzek nem voltak restek vinni magukkal lámpást, vinni magukkal olajat, és vinni magukkal edényeket. Tehát ez egy cipelős kereszténység, aki terheket hordoz.
fölveszi magára a terheket, fölveszi magára Krisztusnak a keresztjét, aki pedig erre nem hajlandó, az nem az örök életnek az útján jár, hanem a könnyű életnek az útjánál. És ne hallgassatok azokra az apostolokra, profétákra, tanácsosokra, mentorokra, kócsokra, vagy bárminek is nevezzük őket, akik könnyű életet ígérnek. Jézus Krisztus visszajövetelje előtti időszak nem lesz könnyű a kereszténységnek. Ezt számtalan igehellyel alá tudom támasztani, és amire buzdítani akarlak benneteket, az az, hogy a könnyű élet útjáról térjetek át az örök életnek az útjára. És az örök életnek az útja pedig az, hogy be kell gyűjteni olajat, be kell gyűjteni edényeket, ezeket hordozni kell, és még valamire szeretném az ige alapján fölhívni a figyelmeteket. Azt mondja, éjfélkor pedig kiáltás lőn, imhol jő, még egyel előrébb. Késvén pedig a vőlegény mindannyian elszunnyadálnak és alulálnak. Éjfélkor pedig kiáltás lőn, imhol jön a vőlegény, jöjjetek elébe. Tehát azt olvassuk, hogy az éjfélkor még a keresztények is bealszanak. Tehát nem könnyű, szellemileg sem könnyű ez az időszak, és fizikailag sem könnyű, mert terheket kell hordozni. Terheket kell hordozni. Akkor fölkelének mindazok a szüzek, és elkészíték az ő lámpásaikat. A bolondok pedig mondának az eszeseknek, adjatok nekünk ti az olajotokból, mert a mi lámpásaink kialusznak. Az eszesek pedig felelének mondván, ne talán nem lenne elegendő nékünk és néktek, menjetek inkább az árusokhoz, és vegyetek magatoknak. Mikor pedig venni járnak vala, megérkezik a vőlegény, és akik készen voltak, bemennének ővele a mennyegzőbe, és bezáraték az ajtót. Egy nagyon fontos kulcs dologra szeretném fölhívni még azon túl, hogy a könnyű élet és az örök élet útja nem azonos, egyáltalán nem azonos. Az örök életre vezető út az nehéz, keskeny ez az út, kevesen mennek azon, azt mondja Jézus Krisztus. És a másik dolog pedig, amire szeretném még fölhívni a figyelmeteket, hogy az okos szüzek, azok önellátóak voltak. Szeretném még egyszer elmondani. Az okos szüzek önellátóak voltak. Nem függtek az árusoktól, nem függtek gazdasági rendszerektől, hanem önmaguk alkalmasak voltak arra, hogy önmagukról gondoskodjanak, mind szellemileg, mind lelkileg, mind fizikailag. És ezért mondom azt, hogy az utolsó idők előtti világkorszak az a kereszténység számára nem a könnyű életnek az útja. Nem a könnyű életnek az útja, mert azon túlmenően, amit nagyon sok tanító hirdetik azt, hogy szent lelket kell vennünk, és ez nagyon fontos, hirdetik azt, hogy szellemileg, ébereknek kell lennünk, bár azt mondja a Biblia, hogy még az okos szüzek is elaludtak ebbe az időszakba, tehát szellemileg nagyon sötét, nagyon nehéz időszakban élünk már most, de még egy fontos dologra szeretném felhívni a figyelmeteket, hogy föl kell készülnöd fizikailag is Jézus Krisztus visszajövetelére. Mert úgy kell őt várnunk, hogy önmagunkat önellátóak legyünk. Olyan emberek, akik nem függtek az árusoktól, hanem maguknak megvolt mindenük ahhoz, hogy Jézus Krisztust várják. És egyre jobban ellehetetlenül ez a gazdasági rendszer, és a Jelenések könyve egyértelműen ír arról, hogy egy olyan rendszer, egy olyan antikrisztusi rendszer épül, ahol, hogyha nem veszed föl majd azt a csippet, azt a jelet a homlokodra vagy a jobb kézfejedre, egyszerűen kiszorulsz a gazdasági életből. Tehát föl kell készülnünk erre a világkorszakra, mert máskülönben, hogyha fölveszed ezt a bélyeget, fölveszed ezt a csippet, vagy legyen ez bármi is, onnantól kezdve már Jézus Krisztus nem fog visszajönni érted, nem fog elvinni téged. Tehát még egyszer mondom, az örök életre vezető út az kemény, az nehéz. És ma el akarják hitetni veled, hogy még a jóléti teológusok is, hogy bizony siker, rózsaszín felhő, a kereszténység szuper happy, de én arra szeretnélek buzdítani, hogy olvasd ne felszínesen, ne felületesen a Bibliát. A bolond szüzek
A könnyű életet választották, de elveszítették az örök életet. Az okos szüzek, azok a nehezebb utat választották, de megnyerték az örök életet. Én arra szeretnélek buzdítani, ha okos szűz csapatához akarsz tartozni, akkor hordozd az edényeket, keresd az olajat, legyél önellátó, legyél olyan ember, aki képes magának megteremteni mindazt, ami szükséges az ő fizikai, lelki, szellemi életéhez, életben maradásához, és ekkor is még nagyon fontos, hogy kitartsunk, mert Jézus Krisztus visszajövetele előtt az éjfél az a legsötétebb órák. A legsötétebb órák jönnek erre a világra, és ahhoz, hogy te az okos szűz táborához tudjál tartozni, ahhoz meg kell fizetned, ki kell lépni a komfortzónából, ki kell menni azokra a helyekre, ahol még talán sohasem jártál, fárasztó lesz, kemény munka lesz, nehéz dolog lesz, de én szeretnélek buzdítani, én magam is kiköltöztem tanyára, és másokat is szeretnélek erre buzdítani. Készülj, mert egy olyan világkorszak jön, ahol ki fog szorulni, ha hívő ember maradsz, ha hívőként akarsz megélni, ki fog szorulni a gazdasági életből. Egyre jobban. És ezért szeretnélek buzdítani, hogy teremtsd meg magadnak fizikailag is, lelkileg is, szellemileg is, mindazokat a dolgokat, amire szükséged van, mert ezeket hívja a Biblia okos szüzeknek. És az okos szüzekért visszajött Jézus, azt mondja bolond szüzekről, mikor pedig venni járnak vala, megérkezék a vőlegény, és akik készen voltak, bementek ővel a mennyegzőbe, és bezáraték az ajtó. Tehát a bolond szüzek bementek a világnak az árusaihoz, az okos szüzek pedig ekkor már nem mentek sehova, mert nekik mindenük megvolt ahhoz, amivel Jézus Krisztus visszajövetelét meg tudták várni. Később pedig a többi szüzek is megjövének, mondván, Uram, Uram, nyisd meg minékünk, ő pedig felelvén, bizony mondom nektek, nem ismerlek titeket. Vigyázzatok, azért, mert sem a napot, sem az órát nem tudjátok, amelyen az embernek fia eljön. Nem ijeszgetni szerettelek volna benneteket ezen a mai napon, hanem inkább buzdítani, figyelmeztetni és bátorítani arra, hogy az örök életre vezető út az nem könnyű út. Meg kell fizetni annak az árát, hogy önellátó legyél, hogy szellemileg is, lelkileg is, fizikai szinten is mindent meg tudjál teremteni magadnak ahhoz, hogy a Jézus Krisztusra való várakozást az ne egy függés legyen az világnak a rendszerétől, hanem tudjál megőrizni a szabadságodat, tudjad megőrizni a hitedet, erre szeretnélek buzdítani, és higgyétek el, a tanyasi élet nehéz ugyan, kemény ugyan, de benne van az Isten. Minden nap tapasztalom, hogy megáld az Isten, minden nap tapasztalom, hogy az állatokon keresztül is ad kijelentést az Úr, beszél hozzám, úgyhogy bátorítalak benneteket, ha teheted, költöz ki tanyára, kezdj egy új életet, teremtsd meg magadnak az élelmiszert, teremtsd meg magadnak a lelki, szellemi dolgokat, amik szükségesek, és válj le erről a világról minél jobban, ennek a világnak a gazdasági rendszeréről, amíg ezt megteheted. Isten áldjon benneteket, mindenkinek áldott hetet kívánok, és köszönöm, hogy meghallgattatok. Sziasztok!